Na bakker, hellókkal! Üdvözlök mindenkit! Ez itt az Okami Show, én pedig rész vagyok a Csillagok királynője. Most esküszöm, volt hang, csak véletlen lenémítve maradt a mikrofon. De remélem, hogy csak ez, meg annyi technikai hiba marad, ami kb. Már szerves része lett szerintem itt, amióta streamelni kezdtem. Hogy a slow módot meg ilyesmit le kell kapcsolni manuálisan. Hát remélem, most már külön imába foglalom, hogy ne menjen el a net, ne legyen kék halál. Hogyha csak kék halál meg kék angyal lehet, akkor az legyek én. Hát örülök mindenkinek, aki itt van. Aki esetleg meg visszanézni, annak is üdv. Nagyon-nagyon tömör leszek. A hajó aljában vagyunk jelenleg, a raktár szobában. El kell érnünk egy kerítés túloldalára, egy koporsó alakú tárolóhoz, megnézni, hogy mi van benne. Ez nekünk egyébként volt egy puzzlünk, de a puzzle-t tekintve egy picit késett a stream. Illetve hát én magam késtem egy kicsit ilyen intermezzo folytán. Úgy voltam, hogy picit előre dolgozom, és a puzzle-t emiatt megcsináltam, mert hogy emlékeztek rá, előző streamből azért nem volt annyira egyszerű. Szóval, hogy limitált lépésből dobozokat kellett mozgatni. Még próbálkoztam vele azért őszintén, de úgy voltam vele, hogy én ezt nem fogom tudni áthidalni, úgyhogy büszkén felvállalom, hogy a mozgatós részt azt megcsináltuk, rendezve lettek a dobozok, és a fő résszel viszont megtisztellek titeket, hogy akkor megyünk is tovább a túloldalra. Ha jól emlékszem, igen. Ha jól emlékszem, akkor ezen keresztül át kell másznunk, és nekünk az lesz majd érdekes. Egyébként meséljetek, hogy vagytok, milyen volt a nap? Nyugodtan. Nyitott vagyok. Ó! Na, hát tudok már jönni? That's a tall fence surrounding part of the cargo room. Apparently, there's a high voltage current running through the fence. Na, át tudtam jönni. Egyébként egész szép kaporsó. Mommy! Oh. Just kidding. Really? Whatever. Just open it. Okay. A small key and... a gun? Na hát. Okami, erről is te tehetsz, itt hagytad a fegyveredet a koporsóba. Yeah, a revolver. Milyen szép revi egyébként. Ezt már szeretem. It looks pretty old. Szerintem sem mai darab egyébként. I wonder if this is a replica. Aj, milyen naív vagy. This thing is... Are these real bullets? Oh, if this is real... Oh. Ez kemény. You're not gonna take it? Of course not. All something like this is gonna do is cause more trouble. Szerintem ezt hagyták itt. Egy fegyver és egy kulcs, mindenki vonja le maga szimbolikáját. Közben felcsekkolok azért Discordra is, csak hogy ellenőrizze, hogy ott is minden szuper. Oké, úgy látom. Egy ping érkezett, még Táncsonától. 1 perccel ezelőtt, you have to pay for the chat. Na várjál. Pillanat, Táncsona. Hallak téged. Azt mondja, hogy... Egyébként elvileg nem kéne már fizetős chatnek lennie.
De troubleshootalom neked egy fél pillanat alatt. Na. Na. Tancsona elvileg működnie kéne most már. Megteszed nekem, Léci, hogy beírsz? Hogyha hallasz. De kiírom Discordra is. Na, de írtam neked Discordon is, elvileg most már működnie kéne. Drágák vagytok, hogy szóltatok és köszi. Most is amúgy több visszajelzés jött, hogy drága Twitch bitch, mármint Twitch bácsi, nem igazán figyel oda. Szia Tancsona, köszi, hogy szóltál, meg hogy itt vagy. Továbbra is encourage-ellek titeket, hogy tényleg bármi van, nem tudtok a chatre írni valami miatt, keressetek privátba, írjatok, fotózzatok, akár a Discordunkon is. Én hálás vagyok érte, nagyon, nagyon jó. Yay! Neked összefoglalom a külön. Nem maradtál le sok mindenről, ugyanabban a teremben vagyunk, mint kb. Egy héttel ezelőtt. A hajó legaljában a raktárban. Volt egy puzzle rész, de az olyan nehéz volt, ez még a múltkori streamből maradt hátra, hogy azt már off-stream, még stream kezdet előtt megoldottam. Egy picit ezzel is akartam amúgy kompenzálni azt, hogy késtem. És konkrétan most vagyunk a hajóraktár másik felében, amit egy ilyen elektromos kerítés választott el. És a kaporsóban, amit láttunk, abban egy aranyszínű revolver van, megtöltve, illetve egy kulcs. Úgyhogy úgy érzem, hogy itt lövöldözős parti lesz, ne legyen igazam, meglátjuk. It's a powerful weapon that gives one person a huge advantage. Jöjjön, és épp azon megy a rinya, hogy Junpei nem akarja a fegyvert elvinni, de úgy tűnik, hogy még a kulcsot se. De ha nem teszi, akkor meg nem tudunk tovább jutni, úgyhogy remélem, hogy ezen túllépünk nem sokára. Something like that would be way too dangerous to have around. We're in enough danger already. Yeah, I suppose you're right. Maybe Zero put this gun here, hoping that something like that might happen. In other words, maybe he put it here to make us fight each other. In that case, we should most certainly leave it here. I, for one, have no desire to let Zero control me. Egyébként meg akarom nézni a flowcharton, ez egy ez egy döntés lehet, hogy elviszem a fegyvert, vagy se? Már nagyon nem úgy látom, de ha ilyen ütemben haladunk, közeledünk egy endinghez. Ez az ending az, ami közelebb van, ez az, ami messzebb. Nekem a célom ez a távolabbi lenne. Most erre vagyok kíváncsi.
Na, egy icike-picikét elment az internet. Most egy kíváncsi kérdést intéznék hozzátok, ugyanis most mobilnetről vagyok. Azt a kérdés, hogy eddig mennyire érzékelhető a változás. Szóval, hogy akadok-e, ugyanúgy tiszta a hang, ordít-e a játék, ilyenek. Minden szuper. Rendben, nagyon szépen köszönöm. Akkor most próbálunk egy olyan érdekességet, hogy megpróbálom mobilnettel vinni a streamet. Ha bármi akarna, ha bármi elmenne, szóljatok. Meglátjuk, hogy így milyen lesz. De ez egy, mondjuk azt, hogy egy icike-picit talán most stabilabb. Na, szóval tartottunk, hogy felvettük a kulcsot. Junpei legalább félig használja az eszét. Egyébként, hogyha én ő lennék, még az fegyvert is felvenném, és magamnál tartanám, és nem hagynám, hogy ellopják. Na. Szóval. Rusty key. Maybe I can use this. Hogy hol? Azt nem tudjuk, de majd felhasználjuk. There's a revolver in this coffin. What was this thing for? Rémálom. I know, I'll be there in just a minute. Now's not the time to be thinking about the coffin. I need to focus on getting out of here. De beszari vagy. Nem tudunk még megnézni dolgokat? This gate must be where they move cargo in and out. Right now it's shut tight with a metal plate. Let's just put this key here and yes, sounds like that did it. Yay! Looks like it's open. Let's see. This key should open this door. Hey, what you're waiting for? Let's go. Okay, let's go. It's opening. Na hát, kijutottunk. Mondjuk én nem hagytam volna ott a revolvert, mert ebből lesz valami, de... A long hallway, huh? Jó. Let's check it out. We've seen this elevator before. We got off the one on the left just a little while ago. Then we went through the number 6 door, and that took us to the engine room. Yes, and after that we passed through the cargo room. And now we're back here. In other words, we made a loop. We're back where we started. We needed a card to get to this point. I don't see a card reader here. Perhaps we aren't able to activate it from this location. Why don't you just try pushing the button? Yeah. It works. I think so. Good. Now we can go back if we need to. What do? Should we return to C-Deck? Megnézem, hogy most azon a branchen vagyunk-e, nem, még majd most jön a döntés. No, this hallway keeps going. Even if we do end up going back, I think we should see what's down there first. I agree. Let's go. Looks like it ends here. Only one door. Ó, szép ajtó. There isn't anything else. It's the only way to go. All right, let's open it. Ó, ott a 9-es. The 9 door.
Pickle. Szerintem ez túl szép, hogy igaz legyen, de... Először a megérzéseimre támaszkodom és hangosan kommentálom. De egyébként tényleg nem tudom. Of course it wouldn't be that easy. Vacant. Huh. We finally found it. Jumpy! Huh? Look! Behind you! What? A 9 door. There's another one. Why? It's 9, no matter how you look at it. The red is there too. So this is a real one? Why? Why the hell are there 2 doors? There were always 2 doors. Na, először is csak biztonsági okokból mentek, hogy meglegyen a pont. Illetve meg akartam nézni a térképet. Elvileg a szídeken vagyunk, ha minden igaz, ugye? A szídeken vagyunk, de melyik végén? Azon a részen vagyunk a szídeknek. Úgy nagyjából. I mean, if you think about it, Zero never actually said there was only one door with a 9 on it. Ez az egyetlen egy értelmes kommented volt az egész franchise-ban, vagy legalábbis ebben a részben. It is hidden, but an exit can be found. Seek a way out. Seek a door that carries a 9. Of course, we just assumed that there was only one. After all, why would there be more than one? Oh, man. We fell for it. There are 2 doors. That means that all 9 people who had met at the central staircase could escape. No one would be left behind. Now it makes sense why the bracelets are numbers. 1 through 9. Divided into teams of 4 and 5 people. The digital root of both teams ends up being 9. Take 1, 2, 7, 8 and 3, 4, 5, 6, 9 for example. The digital root for both teams would be 9. Or 2, 3, 4, 9 and 1, 5, 6, 7, 8. The digital root is still 9. There are a bunch of combinations that work and they all end up the same way. If one team has the digital root of 9, so would the other one. What does that mean? The answer's simple. From the very beginning, the Nonary game was designed to save all 9 people. That's how it was meant to be. Zero didn't lie. He never said there'd be only one 9 door, but anyone who'd found themselves in the game would have assumed that was the case. Fights would have broken out. Most csak én érzem magam idiótának, vagy tényleg arról filozofálunk 5 perce, hogy Zero említette, vagy se, hogy 2 ajtó lehet a 9-es számmal. Ennél sokkal nagyobb dolgokkal szoktam filozofálni. Mondjuk, hogy a szénsavas üdítőben tényleg van-e szénsav, vagy hogy a rózsaszín kupakos víz az tényleg a mentes víz. Szóval, nem tudom, fárasztó, de nem rossz. One team would likely betray or deceive the other. Someone might be hurt. Someone might get killed. But eventually, they'd reach this very same room and realize how pointless all their infighting was. There were 2 doors. There was no need to kill each other. Aha. This game was designed for that purpose. This Nonary game. We were all arguing and fighting over doors at the beginning. But if there had been one slip-up, one tiny mistake that led to more, everything could have been so much worse now. So, what are we going to do, Junpei? Szóval összefoglalva, most a üresnek tűnő filozofáláson túl, igazából arról van szó, hogy a Nonary game-nek az volt a célja, hogy embereket manipuláljon be, és abba a kelepcébe tartsa őket, hogy limitált lehetőségük van élni, és mondjuk kifejezetten
ha választaniuk kéne, hogy feláldozzák-e magukat egyes helyzetekbe, akkor feláldoznák-e magukat, illetve hogy össze tudsz-e ugrasztani embereket egy látszólag kontrollált szituban. És azt kell mondjam, hogy valahol sikerrel jártak, és nyilván, hogyha már történtek veszteségek, akkor egyrészt nem tud mindenki kijutni, másrészt ott marad benned az, hogy most beraktak kísérleti patkányként egy experimentbe, gyakorlatilag. Ott hagysz valakit, akit épp csak ismertél, aki külön egy élet volt, örökre magadon viseled azt a kinek esetleg te vetted el az életét, vagy feláldozta magát, érted? Ez egyébként elég súlyos, hogyha belegondoltok. Egyébként úgy láttam, hogy a chat szolgáltató az elment Hawaii-ra. Úgyhogy emiatt én felolvasom inkább az üzeneteket, ha nem menjátok. Szóval az mondja, Tancsona, I tend to philosophize about one thing. If I learn math, I will understand how the washing machine works. Szerintem mindenképpen ilyen. És hogyha megtanulod a geometriát, akkor azt is tudni fogod, hogy milyen szögben érdemes felvágni a kenyeret, megvajazni, salátát tenni rá, ilyenek. Tehát teljesen logikus, nem? Én már is okosabbnak érzem magam. Oh, right. Hey, keep it together, man. Sorry. Jeez. So what do we do? What do you... We need to think about our next step. Our numbers are 1, 3, 5, and 6. That's a digital root of 6. The four of us can't open the number 9 door. The 4. Wait, don't tell me. Yep. There's one combination that'll let 3 of us open the 9 door. That's why I'm asking, what now? What now? No, we gotta go back. Yep. I agree. We cannot leave June behind. Are you sure? I don't mind staying. It's okay. There's no way we'd leave you behind. Besides, I'd rather drown at the bottom of the ocean than escape with this sausage fest. Maybe I'll get to go to Atlanta. Are you sure you don't mean Atlantis? Huh? Oh, right. You guys. Very well. Best we head back to C-Deck then. We should be able to take the elevator we passed earlier. Perhaps Clover, Seven, and Lotus will have returned from door 1. But even with all 7 of us... Standing around here isn't going to accomplish anything, don't you agree? Let's find the other 3 first, and then search for another solution. I guess you're right. Na azért szeretem őt, mert ő legalább racionális. Ő meg egyből feláldozza magát, hogy nem bánom, ha maradni kell, Fú. All right, let's go. Yeah. Okay. Huh. Come to think of it, what is this room? We were so focused on the doors, we didn't even look around. Huh. It looks like it's set up for some kind of ceremony. Ez olyan, mint valami templom. But what kind? Padok miatt meg a vörös szőnyeg középen. A coffin? Na, kit fogunk eltemetni? Én a motivációmat rakom bele. No, olvaslak, várj egy pillanat. Next level is that Christian streams should be watched from an angle of 4.78 degrees because it's best to watch them differently. But this is what
what I wholeheartedly recommend. Hát, lehet tényleg játszani kell a szögekkel, ha máshol nem a fényszögekkel. Ha-ha. Hát a szögek meg az, hogy hogyan kell nézni a streamemet, az szerintem leginkább majd attól fog amúgy függni. Hogy majd milyen lesz, amikor bejön a fő modellem. Ugye, amihez inkább setup váltás kéne. Mert hát ott is van az észárny, meg egyéb olyan dolgok, ami miatt én kb. Alapvetően szerintem kitakarnám a stream 1/4-ét, hogyha csak 4 fele osztva nézzük a képernyőt. Úgyhogy addig talán még jó, amíg tiny vagyok, szóval ilyen nagyon pici. Bár már így is. Bocs, megszakadt valószínűleg, de elvileg reconnectált, úgyhogy... Hát igen. What on earth is a coffin doing in a place like this? Hey, Junpei, the hell are you doing? Let's move. Right, okay. I'll be right there. I'll be right there. Csak az izét nézem, a koporsót a motivációmmal megtöltve. See a Drew. Ugye milyen gyors volt? Mobilnetről megy a stream. Úgyhogy szaggatást, ilyesmit érzékelsz, bár remélem nem fogsz, akkor sorry. Úgy döntött a net, hogy elsétál, úgyhogy én meg nagyon elkötelezett vagyok. Mobilnetet én adom. Valaki kapogott a koporsóba. Nem igazán tetszett. Look, it's... 7 and Lotus. We've got a problem. Clover is gone. Hova tűnt Clover? What? What do you mean, gone? When? Why? You two went into door 1 with Clover, didn't you? Yeah, we went through the door together. But Clover barely spoke to us. She just did her own thing the whole time. There were 4 rooms on the other side of door 1. She wouldn't let us into the 4th room. She just said, I'll take care of this one. And shut the door. She must have blocked it with something on the other side. Jézus. We waited for a while, but Clover didn't come out. Mit voltunk, és elvileg az egyes ajtónál vagyunk. Megnézzük a flowchartot. Aha, most kell majd választani. Ha már választás előtt állunk a játékba, akkor csinálok egy biztonsági mentést. Save done. Mizu Drew, hogy vagy? We called for her, but she didn't answer. So I kicked down the door and we went into the room. Várjál, csak közel rakom magamhoz ezt a monitort. Csak egy picit jobban láttam, ha írtok. But It was empty. Clover wasn't there. Szabaduló művésznő, értem én. There was a door on the other wall. And it was open. Fekszem, döglök, lörkölök. Már egész nap toltam a szökeret. Jó pihenést, és hogyha lörkölsz, akkor azt nagyon szépen köszönöm. Elhiszem, hogy ha elfáradtál. Nekem most így a ünnep miatt, ugye, ami kb. Így a november 1 volt. Hát volt egybe igazából kellemes 5 napom, ez az 5. Tök jó. Holnap már nekem is melóka van.
próbálok lelkiekbe arra készülni. Azt kell mondjam, hogy így az, hogy veletek tudok lenni, az így igazából segít ebbe így. Beszélek itt a közönségnek, játszok, megnézzük milyen endingek vannak, és ez így elterjedjen gondolatomat arról, hogy így bármi nem is tudom, stressz lenne, ha van. We figure she opened the door and left by herself. We ran after her, of course, but Ja igen, most jut eszembe, hogy maszegéknek itt meg se köszöntem, de köszi így a stream elejé segítséget a chattel. Úgyhogy drágák vagytok, és köszi szépen, nem bunkó akartam lenni, csak ez így kimaradt, és most realizáltam. Sorry. Well, obviously we didn't find her. We figured that much out. Clover's gone. When did this happen? We got here just before you. You certainly have excellent timing. So you haven't searched anywhere other than near the staircase? No, we haven't. Very well then. We'd best separate and look for Clover. We haven't much time left. Let's begin. Yeah. She's not here. No, she isn't. There's no sign of her. Let's go. Azt mondja, Rue, nyugi, always look on the bright side of life. Bocs, diszkonnektált a csodálatos rendszer. Szóval, nyugi, always look on the bright side of life. Nem vagyok optimista, de most igazából nem is stresszelek, nem azért mondom, csak hogy így szokásos. De nagyon kedves tőled, hogy ezt írod. Thank you. Azt mondja, Tancsona. Now a strange thing occurred to me. I want a 7 and Lotus ship. Bocsi, jól vagy? Ez az első kérdésem. A másik, hogy te miért akarsz egy ilyen shippet? Egyébként a másik Tancsona, hogy velem is baj van, mert én is szeretnék amúgy egy shippet. Szerintem 7 és Lotus úgy fejjel közzel összeillenek. All right. I'm thinking we should probably split up. I'll head back to the stairs and take the elevator down to E deck. June, you can take the stairs up to B deck. All right, that sounds good. But, What? could you stop calling me by that code name when we're alone? Huh? Sure, right. I'll do that. Jumpy. No, it's nothing. All right, I'm going then. Yeah, be careful, Kane. You be careful too, Jumpy. Yeah, got it. Take care. Ó, én nem csak írom, mert dudarászom is. Dudarászod? Jó van. Így van, this is fine. Na, azt mondja, tragedy always strikes when one least expects it. But to wait for a man to stand before striking him down seems almost crueler than dealing the fatal blow while he lies on the ground. A light in a dark place, June's smile had given him hope both for escape and possibly for something else.
Na várjál, akkor ezt megnézhetem. Aha, most úgy tűnik, egy ilyen erre ágra léptünk rá valamiért. Ez egy érdekes dolog. It was that hope that raised his spirits just enough that they might soon be fully dashed. He opened the elevator door and there she was. A woman sat slouched against the wall. Lotus. Junpei felt his blood turn to ice. Her body was limp and her skin smooth and pale as always. Was covered in bright red blood. Junpei felt his chest constrict. He couldn't breathe and his legs began to shake. A slow cold drop of sweat trickled down his back. He felt his stomach morsels. Junpei's mind went blank, all his thoughts replaced with endless hissing white. Tartok egy kis összefoglalót. Eddig az volt a haladás, hogy lent voltunk a hajó legalján a raktár részen. Ott volt egy elektromos kerítés, ami elválasztotta tőlünk a raktár másik felét, ott volt egy koporsó, benne egy fegyverrel, meg kulccsal. A kulcsot elvittük, a fegyvert nem. És hát az nem kifejezett döntés volt, hanem egy skriptelt jelenet. És akkor így mentünk tovább. Akkor már eleve szét volt választva a csapat. És hát a csapat másik fele az úgy nézett ki, hogy volt benne egy rózsaszín hajú kislány, aki eltűnt. Elvileg bezárkózott egy szobába, nem jött ki onnan, és amikor tudtak az illetők, betörtek a szobába, és a kislány addigra már eltűnt, elmászott. És hát ezt a kislányt keressük jelenleg. És hát a kislány helyett megtaláltuk az egyik lányt, pontosabban Lótuszt. És hát úgy láttam tancson, hogy ebből most nem lesz ship. Driven by little more than instinct, he began to walk towards Lotus slowly. Each slow movements of his stiff limbs brought him closer to her corpse. Finally, he stood next to her. Robotically, he bent down and put his hand against her neck. There was no pulse, no rise and fall of breathing. She was slightly warm. Something, somewhere in Junpei's shaken mind told him that meant she had been killed recently. Yet Junpei thought, his mind slowly returning, she had been killed. Someone had killed her. There was a deep cut on the left side of her chest. Blood still oozed from it, although clearly her heart had stopped beating some time ago. Sad violin music, köszönje tankcsona. Hát igen, egyetértek. Egyébként ez tényleg szomorú szal, az tény, hogy a nő egy nagy szájú alaki, de azért sajnáltam. Így meghalni. The weapon had been a knife then. Perhaps she had been stabbed in the heart once. She would have died immediately. He took little comfort from knowing she must have suffered very little. Only then Junpei noticed. Lotus' bracelet was gone. Lastly, let's discuss how to remove the bracelets. There are only two ways to do so. One, you escape from this ship. Two, more hardly, which is zero. In other words, once the bracelet is taken outside the confines of the ship, or the backside of the mirror's heartbeat has fallen to zero, it will shut down automatically. Hello, Bunyip, azt írja. Megint a kés, és én nem hagytam volna ott a pisztolyt. Always bring a gun to the knife fight.
Hát én is hagytam volna ott. A gond az, hogy a választás nem egy választás, hanem egy skriptelt jelenet volt, amivel amúgy én se értek egyet, tehát én azt a fegyvert önvédelemnek elvittem volna. Más kérdés, hogy a játék ezt valamiért nem így gondolta. Was that why the killer had ended Lotus' life? So that they might have the number 8 bracelet? If that was true, then the killer was whoever wanted the number 8 bracelet. Or perhaps more accurately, the person who would gain the most by obtaining bracelet number 8. Who is that? Who would benefit the most from the number 8 bracelet? The thought had only just entered Junpei's mind when... Íj! Azt mondja Drew, skripteld vissza, nagyon szívesen megtenném. The thought he heard a noise. A sound like a sharp knife cutting through wet meat. It struck him as strange that the noise came from inside his own body. A moment later, the pain hit him. It wasn't merely pain, there was heat, extreme heat as well. He felt as though molten iron had been splashed against the side of his body. Finally, his brain made the connection. He had been stabbed. But where? His body was quickly going numb. He couldn't tell where the knife had met his flesh. Given the circumstances, however, he had most likely been stabbed in the back. Whoever had killed Lotus had now done the same to Junpei as well. His voice was little more than a weak groan. With what little strength he had left, Junpei turned his body, trying to catch a glimpse of his attacker. But as he did, the knife dug itself in deeper, twisting viciously. He collapsed to the floor, a puppet with its strings cut. His arms and legs lay where they fell, oddly twisted and awkwardly positioned. Junpei's body was entirely numb. He could feel the blood leaking out of him, but nothing would move. Nothing save his eyes. As he lay on the floor, his life ebbing away, Junpei finally saw his attacker. Two tiny images of the killer reflected in his eyes. With that recognition came nothing. He felt no emotions, no anger, not sadness, not regret. The paralysis that had claimed his body had reached his mind. His killer glanced down at his body. Then, without a word, climbed into the elevator and was gone. His eyesight began to fade. The world grew blurry and began to dissolve into an empty, white fog. The fog crept into the edges of his mind and worked inexorably inward. Soon it swallowed up the last that remained of Junpei's mind, and his consciousness left him. There was nothing more. Into utter emptiness he fell. Into zero. Whatever Junpei had been was gone.
Cut and Run. Cut and Run a késes endingnek a neve. Azt mondja, would you like to save the info you obtained during this playthrough? After saving the game will restart from the beginning. Please select the save slots. You want to save? Igen. Save complete. Assess the flowchart or return to the title screen. Szóval megkaptuk az egyik bad endinget. Most már ezt is tudjuk. Én annyi összefüggést látok, hogy ez a késes ending picit a fordítottja a baltás endingnek. Nézzük meg a flowchartot. Most gondolkodom, tehát vagyok. Az mondja, hogy ami egy áthúzott kulcs és leköt, az zárva, valami nem áthúzott kulcs és leköt, az unlockolva. Én arra lennék kíváncsi, ezt unlockoltuk, wow. Ezt unlockoltuk megint, itt van valami választás akkor. Na, arra lennék kíváncsi. Hogyha valamit pirossal mutat, és unlockolva van, akkor lehet, hogy az egy olyan szál, ami egy jobb endinghez vezet, vajon? Mert én nagyon ezt szeretném, erre vagyok most kíváncsi. És egyébként ezzel már látjátok, hogy egyébként már egész szépen kivittük a játékot, tehát igazából itt egy ilyen választás maradt, ami egyébként ugyanerre az endingre visz vissza. Szerintem, ha lehet, akkor ezt hagynám legutoljára. Ezt az endinget szeretném most nagyon megcélozni, utána meg ezt. És igazából utána kivégeztük a játékot. Vagy legalábbis, hát igen, ezt a játékot. Én azt mondanám, hogyha a piros az ilyen kritikus szint jelent, akkor menjünk erre a rútra, de még azért meglesek valamit. Egy fél pillanat alatt. Kérdezi a Drew, hogy ebbe van true ending, good, meg bad is? Eddig először játszom vele, én ezért nem tudom neked fixen megmondani. Eddig csak bad endingeket fogtunk ki, hogyha ez számít. Én abból feltételezem, hogy kéne lennie egy jónak legalább, meg egy true endingnek, és rejtély, hogy melyik. Szóval nem tudom, hogy melyik a good, melyik a true, de nekem azt diktálná a logika, hogy van good, meg true ending is. Csak mélegelek itt az opcióknál. Ugyan néztem picit az ikonnak. Szóval, hogyha piros színű a kulcs, akkor az azt jelenti, hogy egy számozott ajtót sikerült feloldani ezzel az ággal és kinyitni. Úgyhogy jó, ez egyértelmű. Akkor visszamegyünk ide. Megpróbálok itt úgy választani, hogy visszalépjünk erre az ágra, és úgy végigvinni ezt a szállat. Szerintem akkor elérjük már azt az endinget, amit nagyon szeretnék. Azt mondja,
a bunyip. Good kétlem, hogy van. Illetve Drew írja, hogy akkor ez tényleg japán játék. A good ending sokszor rosszabb, mint a true. Játszottam ugye már egy-kettő visual novellel, bár az inkább picit így a romantikára is elment. Most nem a dating szimekről beszélek, hanem tényleg ami a romantikus elemet is magába tartalmazza. Ott eddig nekem az volt a tapasztalat, hogy a good end egyébként tényleg sokszor rosszabb, mint a true ending, sőt egyébként még a bad endingtől is rosszabb, mert van, hogy úgy szíven tud ütni. De hát ez a jó a visual novelben, hogy több szemszögből mutatja be ugyanazt a sztorit, és ad neked nem csak egy logikus keretet, hanem egy emocionális mélységet is. Úgyhogy ja, ez amúgy true japán játék. És azt is értem most már, hogy amúgy miért szeretik sokan. Szkeptikus voltam, amikor elkezdtem, de most, hogy így ennyit foglalkozok a játékkal, be kell lássam, jó sztoria van, érdekes. Na, hát akkor menjünk vissza viszont ide. Ez a 3-as, a 7-es és a 8-as ajtó volt. Na, igen, most amúgy az intrót játsza be megint. Ahogy elnézem. Engem az érdekelne, hogy ez melyik ajtó? 7-es? Szóval az az érdekes, hogy itt ugye most megnyílt nekünk egy ajtó. Először megpróbálnám ezt naív módon. Ha nagyon azt látom, hogy ugyanerre fele kezdünk el lemászni, akkor viszont megunom a flowcharttal, rányomok a 7-es ajtóra és kerülünk egyet. Back in the big room. Ott csak picit fapados itt a flowchart. Legyen akkor ez. Jöjj vissza oda. Na, most, hogy megszurkodtak minket, visszatértünk arra a branchre, ahol elvileg kinyílt nekünk egy számozott ajtó a friss endingnek köszönhetően. Azt mondja, he lifted Ace up off the floor and laid him on the bed he'd been leaning against. When Junpei turned around, Lotus gave him a look of pity. Well, we really don't have a choice now. Visszatértünk most arra az ágazatra, amikor is majdnem, hogy a hajó alján vagyunk, de még picivel fölötte. A hajó, hát kvázi kezelő per kórház részlegén. Előttünk 3 számozott ajtó, ami a 3-as, a 7-es és a 8-as. És választhatok, hogy melyiket szeretném. Igazából már mindegyiket végigjártuk, mondjuk a 8-as mögött már nem nagyon emlékszem, hogy mi van. Most hevesen nézem a térképet, de egyelőre csak a B-dekké van meg ebben a mentésben, vagy hát ebben a szinten. Én nem fogom tudni betájolni magunkat. Táncson azt üzeni. What would be the best good ending if everyone had accidentally slipped on the stairs? Aj, de hát ez nem olyan vicces. Az úgy kéne, hogy véletlenül kiraktak banánhéjakat és megcsúszol rajta. Véletlenül a padlószőnyeget szöges ágyra cserélik, és rázuhansz ugye jó magas, olyan vicca. Vannak ötleteim.
Hogyha fasság kell, engem kell megkérdezni, garantáltan előrukkolok nektek valamivel. De ja. Szeretném most már nem se megfulladva végezni, se darabokban, ha lehet. We can't let his sacrifice go to waste. Right? Sure. Like you even mean that. You say something? No, nothing. It felt wrong, but he had to agree. Then, suddenly, Santa spoke. Yeah, but we're not done choosing yet, are we? Huh? What do you mean? Well, we haven't decided who's going in what door. Ah, yes. Yes, that's true. Enough of this screwing around. Let's decide. You first, Lotus. Which door do you want? I want door number 8. It's the same number as my bracelet number. Got it. You're 8. You're next 7. Which one do you want? I'll take 7. I can't get along with that old lady. What? What did you just say? He threw up his hands and made a face like a tried coat with his hand in a coke jar. Her face distorted by rage, Lotus took a step towards 7. Who, me? I didn't say nothing. Oh, you're gonna get it next time. Tessék itt a sipped. Megoldottuk. She shot him a glare that would have melted steel, then turned and stalked off. Alright, who's next? Santa's gaze moved across the 3 people left. Finally, they stopped on Junpei. Junpei, which door do you want? At last. Junpei's mind was already made up. Na. Azt mondtad, hogy jéj. Jó van. Jéj. Hát válasszunk. Igazából itt is választhatnám már a 7-es ajtót, vagy mehetnénk a 3-ason. A 3-as az a zuhanykabinos, a 8-asban azt hiszem, hogy már volt. Igazából mindegyik ajtóban voltunk. Legyen a 7-es. I think I'm gonna go with door 7. Okay, 7 it is. Yeah. Most megnézzük így, hogyha innen választom be bármelyik ajtót, akkor ennek van-e jelentősége. Alright then, that means June's gotta go through 8. What? Why? What? Santa grimaced and muttered angrily to himself, but finally began to explain. If the 6 of us are gonna keep going without leaving anyone behind, there are only 3 ways we can do it. Plan A. Have 3, 5, and 8 go through 7, and 4, 6, and 7 go through 8. Azt mondja Tancsana. Lotus slips on a banana peel. Santa takes a picture of himself without a camera. June accidentally knocks over a metal railing. TV tries to extinguish Clover with water. Na várják, kitért a Stevie alatt. Azt az egyet nem értem, a többit azt igen. Ó, egyébként kinézek tényleg bármit ezekből. Sírok. Plan B. 4, 5, and 7 go through 7, and Plan C. 4, 3, 6, and 7 go through 7, and 4, 5, and 8 get 8. Így van, mindenképpen. There are no other combinations. Ha értitek a matekot, akkor zsenik vagytok, ha nem, megbuktatok velem együtt. In other words, 3 and 4 and 7 and 8 can never go through the same doors. You get it now? As Santa finished, June looked over at Junpei, tears welling up at the corners of her eyes. Oh no!
You're saying we aren't gonna see each other again for a long time. Junpei felt just as June did. He wanted to be at her side through whatever trials they were preparing to face. But he knew if they were to survive, he had to swallow his feelings. In order for the six of them to move forward, he and June had to be separated. He looked at June. He was scared to lose her, but he swallowed, steeled his resolve, and did his best to smile. Hey, come on. You're making it sound like we're never gonna see each other again. We gotta split up, but only for a while. Addig itt gyorsan csinálok egy mentést, csak azért, hogy megmaradjon a mentés. Úgy. This is just like when we went into the 4 and 5 doors, remember? We got split up then too, but we all met back up. Gyorsban iszok egyet, aztán pörgetjük. I'll bet 7 and 8 are just like that. You mean they're connected somewhere? Yeah, probably. Probably. Aj, Istenem, ne vágj már, ilyen citromba harapott a harcot. Semmi baj nincs. Max leszúrnak megint, vagy levágják a karodat. She didn't sound very hopeful. Hoops. It was someone that interjected. I'm sure they're gonna connect somewhere. Why? What makes you think so? If they don't, then neither team can get through door 9. In other words, the game would end right here. Zero's been on top of his shit so far. I don't think he'd blow it now. I'm damn sure that son of a bitch wants to have his fun as long as possible. He's not gonna end this game until we get through the 9 door. June said nothing. The tears were gone, but her eyes were still sad as they looked at Junpei. He met them, and with that reassurance he could manage, laid his hand gently on her shoulder. Everything's gonna be fine. We're gonna see each other again. I promise. June bit her lip and gave him an almost imperceptible nod. Yes. Promise? Her voice was barely above whisper. Santa's voice shattered the moment. You guys are done, right? He stretched and continued. Anyway, that's pretty much it. Clover and I will both go into separate groups. I figure I'll take 8 and Clover can take 7. Any problems with that, Clover? Clover looked away and was silent for a moment. Whatever. It was more of a dismissal than an agreement, but Santa didn't seem to care. All right, we're ready to go then. Let's move. At Santa's command, the group split and headed for their respective doors. Na, akkor ez nagyon rövid összefoglalás. Meghaltunk megint a picsába. Újraélettünk. Visszatértünk a kórház részlegre, ahol 3 ajtó közül kell választani, mi a 7-esbe fogunk bemenni. Velünk lesz Clover, a pszichopata picsa. Velünk lesz 7. És meglátjuk még, hogy ki nem sokára. Clover, 7 and Junpei walked towards door 7. Mi 3-on leszünk, ez mi lesz akkor? Santa, Lotus and June headed for door 8. Szóval a tüsihajú, Lotus és June, ők 8-ashoz mennek. És így ennyi. For a long moment, they stood in front of the door. 7 took a deep breath. You guys ready? Yeah. Okay. Okay, let's go.
It's open. A narrow hallway stretched out before them. Seven and Clover leapt through the door. Let's do this! Hurry! The moment they did, their bracelets beeped. The detonators in the bracelet had been activated. Junpei stepped forward to follow them, but as he was about to step over the threshold, he stopped. He looked to his right, toward door 8. June stood there, a mirror image of Junpei. She turned and looked toward him. Their eyes met. They nodded. June. Jumpy. Their forever took almost 1.5 seconds. What the hell are you doing, Junpei? Then someone took hold of Junpei's arms and hauled him bodily through the door. He heard the sound of the numbered door slam shut behind him. His bracelet gave a cold electronic beep. Only 81 seconds left! Amúgy elég érdekes, hogy megváltozott a narrációs stílus egy picit, szóval ennyire nem volt leíró a játék, úgyhogy szerintem itt valami változott, vagy valami turpisság van. Úgyhogy azért megnézem, igen, most erre haladunk, és majd itt fogunk kikötni, és így haladunk tovább, remélhetőleg. Hát remélem ezeket ki tudjuk nyitni. No time to waste, guys! Let's get moving! Seven led the way down the hallway. Junpei and Clover followed him as fast as they could. After what seemed like far more than 81 seconds, they reached the end of the hall. Look! The door on the left! I can see the death! There was no time to rest or catch their breath. All three slammed their hands in quick succession over the scanner panel on the dead. Still trying to catch his breath, Seven leaned heavily against the wall. It stopped. Aha, hogy ez változott. Na, jó van. Tudom látogatni őket. This is the second time we've gone through one of these numbered Ah, doors, úgy but... látom, igen. Nagyon jó. Whew. You never really get used to it. I would have thought a guy your size would have bigger balls than that. Az igen, még beszól a Little Brett. What? What the hell did you just say? Say it again! I dare you! Little Brett. You have no... You little... You wanna die? I'd like to see you try. You fucking brat! Alright, let's go! Hey, calm down, guys. This isn't the time for this. It's not gonna do us any good. Ó, de nehéz esetek vagytok tényleg. Wait here for a minute, alright? I'm gonna go see if there are any other doors. Én nem hagynám őket egyedül. Ha megint felszúrsz, felnyásolsz valakit, csak rosszul nézed rá, hogy elhagyod ezt a sarkot, akkor neked lesz véged. We just came through this door. And of course it's shut tight. Bocs, látom, hogy írtál táncsonál. Seven, Clover, Junpei. The cool team. Assembly of the insane. The true harbingers of the twilight. The tyranny of the dark mind. Áj, ezek olyanok Böcker, mint a Defect Trio, érted? Sírok,
Ez zseniális. Esküszöm neked. There's a short hallway on the left here. And an iron wall. I doubt I can get through it. This door's the only option we've got, right? Yeah, looks like it. Hey, something's written on the door. On that iron plate. It says operating room. If this thing's telling the truth, there could be body parts inside here. Well, this is probably not going to be pleasant. Well, there's no point to standing around. Might as well go in and see what's waiting for us. What's wrong? No, it's nothing. Let's just go. Huh? What the hell is this? Why don't we take a look? Hey, Clover! What? Clover! Hey, what's wrong? What the hell is this? A műtőszoba. Csak most azon gondolkodom, oké, hogy műtőszobán vagyunk. De már nem tudunk visszamenni. Szóval akkor ezeket a puzzle-öket végig kell csinálnunk. Mindenképp meg is fogjuk csinálni ezeket a puzzle-öket újra. Ami a műtőszobában van. Csak kíváncsi vagyok még valamire. Szóval ezek a piros jelzések, amikor át van húzva egy ikon, az azt jelenti, hogy egyetlen egy választásom van a játék szempontjából. És ha egyszer ráléptem erre a rútra, és azt mondom, hogy innen folytatom tovább a játékot, akkor még egyszer ugyanerre az ikonra már nem léphetek vissza, és itt is lelokkolom picit a lehetőségeket. Ettől független mindenképp ugyanezen a szálon fogunk kiukadni. Szóval a tervez eddig csodálatos. Bízom benne, hogy meg tudjuk csinálni ezt a puzzle-t, ami itt van, kijutunk, aztán megyünk szépen tovább erre az endingre. No. Közben... Is this a corpse? Azon csodálkozom, milyen jobb frizurája van. We should probably take a closer look. Yeah. This is... What the hell? That's just a huge doll or something. Doll? You're right. It's only a doll. Man, it really scared me. Téged megijeszt bármi is azután, hogy képes vagy embereket leszódkodni? Well, I guess it would have been weird if you actually had any balls. Shut it! Don't you start with me, fatty! Oh, what's this? You want a piece of me, short stuff? Yeah, bring it on, you whale! Hey, guys, not again, okay? Seriously, knock it off. Jeez. A legjobb csapattal jöttem, úgy érzem. Anyway, it looks like he's got something the two of you could stand to have a little more of. I'm talking about a heart. Oof. Huh? Oh, this? You mean on his chest? Yeah, Why would there be a heart in a doll? I don't think it's a doll. You think maybe it's like a medical mannequin or something? Or maybe it's got more personal uses? Anyway, how about we take a look around this place? Let's go. Okay. Sure thing.
Na, mivel ezt a puzzle-t már csináltuk, ám bár igaz régebben, próbálom egy picit gyorsított tempóba csinálni. Hát nem ígérek semmit, csak azt, hogy igyekszem túllépni rajta. Illetve megmutatni, hogy mit tudok. Hát meglátjuk, hogyan kamatozik az, amire eddig megtanított a játék. There's a lot of surgery stuff. There's some scalpels, a few pairs of forceps, and a couple of syringes. All of it's too rusty to be useful though. Hey, there's a scalpel here that looks new. Looks like there's a scalpel that might be still usable. Akkor vegyük el a szikét. Milyen szép szike. A scalpel that's not rusty. Seems like it was put here for a reason. You think it's telling us to cut something? Yeah, I do. És át is fogunk vágni valamit. Medical mannequin with its guts showing. Ew, gross. Hey Junpei, there's a slit in this thing's chest. Yeah, sure is. There's something there. Maybe you can get it out. Stringy thing won't budge. Stuck. I guess you can't use force on this one then. We need something small that can fit into that little hole. Hát akkor vágjuk ki. An internal organ, specifically a lung. We had something that could fit into those cracks. Maybe we could take out one of the internal organs. That it szikén. Nem akarod a szikével kivágni a tüdőt? Szomorú vagyok. Akkor keresünk valami picit. Another medical mannequin. From the looks of it, this one's a chick. She has a name too, Lucy. Szia Nitro, helloka! Looks like Miss Lucy has head and left arm. Szóval nemrég volt meg a következő ending a játéknak, ezúttal leszúrtak, és ott hagytak, úgyhogy most nem draboltak fel baltával, nem fulladtam meg, csak leszúrtak. Úgyhogy megint egy másik rúton haladunk, visszatértünk egy előző puzzle-höz, és megpróbáljuk a másik endinget elérni. Hát, ha ott esetleg nem szúrnak le végre. They use this for surgery, right? Let's see, syringes, caps, a blade, there's a sort of scissorish thingy. Kosher forceps, hát akkor ő kell nekünk. Add those scissors, they look like that. No, that's probably a pair of kosher forceps. Surgeons use them during operations, they can hold blood vessels shut and keep tissue out of the way. We can use it to pull stuff out of small holes or something like that. Jó, hát akkor menjünk át Műtős bácsiba. Ráncsuk ki a tüdejét, itt a tüdeje, ezt vágjuk fel. Took the organ thingy out of the chest thingy. It's a lung, not an organ thingy. This part here on the back, it's all rubbery. You are right, so it's a fake organ. Of course, it would be... Wait, what's someone's grabbing it for? It feels like there's something in here. You think we can cut through the rubber part? Persze, azért van szikém. Let's try cutting this organ with a scalpel. Azt írja a Nitro. Ó, anyám, becsukom a szemem. Azt 4 órás pihenés lett belőle. Az igen, örülök neki. Erre lemaradtam az egyik endingről, na majd visszanézem a módot. Egyelek meg. Figyelj, ha megnyugtat egyébként, csak egy másfél órája tart a stream. És mobilnetről nyomom, na? Tolni kellett picit a streamet,
egy intermezzo miatt, aztán meg úgy döntött a netem, hogy elsétált. Egyébként biztosan működne, de most még úgy vagyok vele, hogy tesztelem akkor a mobilnetet, mert most picit nem bízom a netben. Én nem tudom mi van, de hát akkor legyen így. Egyébként így kipihented magad legalább? Jót aludtál? Amúgy nagyjából... Hú... Majd olyan... fél órától nézd talán. Vagy ha azt jobbnak érzed, akkor nézd végig a vodot ideig. Szerintem jó lesz az ending. Tetszeni fog neked. Hát most is a legjobb részre érkeztem, most vágok fel neked egy műtüdőt, érted? Egy tüdőt. Júj! Szia Nigel! Hello! Oh, organ key! Milyen jó! Hogy lett a tüdőből kulcs? There's a key in this organ. Found the key in an internal organ. Nagyon jó. Ó, atyám, de ronda vagy. Bemutatnám Nigelt. Nigel így néz ki minden nap, amikor reggeli kávéját készíti és megissza. Legyél te is olyan, mint Nigel. Fenét, azt írja Nitro. Megtettem azt a hibát, hogy kávét ittem, azt kiütött, mintha baseballzatővel ütöttek le. Az igen. Pof. Two-Face a Batman szériából. Az igen. Azt írja Nigel, itt doxolsz. Így van, ide járok doxolni téged, látod? Tudom én, hogy egy felbevágott bábú vagy. Kezed sincsen, fejed is, hogy áll. Az a mosoly is nagyon őszinte amúgy. Chest of the medical mannequin. One of the organs is missing. Igen, mert most vágtuk fel. The organ is... Organ? I expected more from you. Like he could do better. Na jó. What's this thing it goes... Got these short iron legs. Maybe it's a heater? Ja igen, ne lepődjetek meg, a chat az valamiért úgy működik, hogy nem jeleníti meg a streamben, amit írtok. Én úgy voltam vele, hogy jó, ezt engedjük el, felolvasom, amit írtok, és akkor tudni fogják majd a VOD néző is, hogy mikor nagyjából úgy mire reagáltam rá. Úgyhogy ne aggódjatok, csak a szokásos van. Maybe it's a heater, there's nothing inside it. Nigel took... Don't judge the book by its cover. Literally. Ez biztos. Ó, van egy fake chest, hogyha van egy fake chestünk, nagyon jó. Ew, that's gross. It's a chest, it's a woman's chest. The heart's gone, but it's pretty hot. Júj. Ezt másodjára végig nézve elég szar. Ez egy szimbolika akar lenni a nőkre nézve. The heart is gone, but it's pretty hot. If that kind of thing turns on you on 7, you're a real creepo. Nem akarok erre gondolni. Undik vagytok. Maybe you're supposed to hit something like that goes to kill the bacteria. There's a boiling thing over there. There's nothing on the lid or in the drawers. The drawer is empty. Yeah, nothing's there. Akkor menjünk tovább. Zárva. Csupaj, where are you going? That door we came through. The only thing out there is number door. I'm pretty sure I don't need to tell you that number door is a one-way deal, so you're saying just open going back there.
They're nothing, they're absent. Slugged. Jó, akkor még itt van dolgunk. Azt mondja tancsanál. Not only the makers were drunk and domestic. Yeah, only the makers were drunk and domestic. Mondasz valami? Azt mondja Clever, this doll over here looks like a woman. Tehát ő csávó. You mean Lucy? Yeah. Hey. This thing says something too. It says, John. Lucy over here has only got a head and left arm. Looks like John still got all his body parts. What the hell's going on here? A creepy medical mannequin is lying on the bed. Apparently, his name is John. Hey, I wonder what this thing is. It says kilogram on the display. You think maybe it's a scare? Yep. There's some sort of lid on this thing. Why don't you try opening it? There's no handle. I can't get under with my nails either. Great. White cloth. There's a pipe going outside. Oké, nekünk a pipe az nem fontos. Várjál, csak organ key, ezt a kettőt ki tudom nyitni elvileg. Nem. Akkor nem. An old hard bed. Igazad van, hát van egy kulcsom. Már emlékszem, csak félig. Cool, it's unlocked. Csajdól testalkatra férfias. Neve Lucy akarja meg Vannak itt problémák amúgy. Let's see, a piece of paper, what's this? It's some kind of medical record. New material has been added. Nagyon jó. Csinálok egy biztonsági mentést, biztos, ami tuti. Egyébként itt a legújabb vendégünknek a portréja, a bökő, a bicska, a nem tudom, szóval, hogy leszúrtak egy picit. What the hell are you doing? Don't you want to get out of here? But I'm tired. I am tired too. I'm tired because of you. I found the beaker. Jó, van egy lombikunk. Van egy lámpánk. The white light on the top is glowing. Yeah, but the red, blue and purple ones aren't still lit. That opening. Igen, ez majd egy puzzle lesz, itt nem tudunk csinálni semmit, úgyhogy ezt most, bocsánat, de átugrom. Ez is csukva van. Do you think this is the exit? Szerintem igen. De hát persze ehhez kelleni fog a puzzle. De tudom is mit nyitunk ezzel. Na, nyitva van a másik puzzle is. Ó, igen, emlékszem. Van kék likvid, piros likvid. Van még más? Nem. Azt mondja a nitro. Figyelj, ott áll egy fiókot úgy kell kinyitni, hogy... Bocsánat, ezt még mindig nem tudom röhögés nélkül felolvasni. Szóval...
mondja Nitro. Figyelj, ott van egy fiú. De fiú. Beteg állat. Szóval... ötödik nekifutásra azt mondja Nitro. Figyelj, ott a egy fiókat úgy kell kinyitni, hogy lehúzod a WC-t. A doll meg meleg. És Jumpynak becéznek. Ugye? Egy pillanat csak könnyeimet törölgetem a röhögéstől. Köszönöm, ez kellett. Szóval, hogy értsétek, mi is sírok ennyire. Ó, atyám. Nitro ezt írta. Figyelj, ott a nagy fiókot. Úgy kell kinyitni, hogy lehúzod a WC-t. A doll meleg. És Jumpynak becéznek. A Mastermind meg a 9-es számra hát izgul. Itt szerintem ez normális. És őszintén leszek, valóban. De attól még ez fáj. Hű vagy -e. Nem bánjátok, erre egyébként külön rákeresek, és kipörgetem most picit ezt a puzzle részt. Sírok. Nitro, te veszélyes vagy, esküszöm. Na. Hú, gyere. Ezt mondja Drew, az... Na, megvan a kód. Ó, akkor nincs meg a kód. Ja, azért mert nem tudok olvasni. Van egy kezünk, és van egy szívünk. Egy robot szívünk. Nitro. Hallod, ide tudod hozni a papírjaimat? Ott vannak a fiúk. Nitro, neked meg fiók fétised van, tehát erre meg már nem tudok mit mondani. You think we should go back? Yeah, I think that's probably better. Hey, Seven, what's up? Oh, Is that a medicine? I got curious about it. Ethylene diamine tartrate? Yeah, that's right. CDT. What kind of medicine is that? It's not medicine. I think it's an industrial strength detergent. Why would they have something like that here? Well, probably to clean stuff up. Clean what up? Fuck if I know. It looks like it's cleaned my brain up. You remember something? Yeah. Well, I remember a story about EDT. Na, mielőtt az EDT-ről kezden Seven mesélni. Nitrónak a drága üzenete a következő. Hallod, ide tudod hozni a papírjaimat? Ott vannak a fiókban. És most magyarázd el neki, hogy úgy kell kinyitni, hogy lehúzod a WC-t 5-ször. Röviden 420. Jaj, 420. Mi 420? Az IQ-m? Vagy az én IQ-m mínuszban. Happened about 50 years ago. There was this factory somewhere in America making big old EDT crystals.
Ó, igen, ezt fel akartam eleveníteni valamikor magamba, úgyhogy jó, hogy erre a rútra léptünk rá. They were making it to sell as an industrial strength cleaner, like I told you before. But a year after the factory started up, Ezt szerintem fel is írom magamnak. Amit amúgy most mond a szemem. Szimplán azért, mert az egyébként érdekes lehet nekünk a későbbiekben. Szóval azt mondja, hogy csak az összefüggés miatt, hogy meglegyen és össze tudjam nektek foglalni. Azt mondja EDT Industrial Cleaner. something strange started happening with the crystals they were building. Water molecules started attaching themselves to the EDT crystals. This made them into a sort of mutation of the original crystals, called a hydrate. Hydrate. Érdekes. Szóval ez ide vezet, ez ide vezet, ez ide vezet, ez ehhez vezet. Pillanat. Engedélyezem az üzit, ne aggódj. Once the crystals turn into a hydrate, though, it's useless as a cleaner. Szóval, Nitro szerint szomjas volt a kristály. Én szerintem beszívtunk, én arra szavazok, Tancsona pedig ezt mondta. Everyone here has a fetish. For example, the strangest ships that come to mind are Lotus X Santa, Lotus X7, Santa X Clover. Please take me to a doctor, this is already a problem. Szívesen orvoshoz küldelek, meg encourage-ellek, hogy menjél orvoshoz. Segíteni nem tudok rajtad, én egy angyal vagyok, nem tudom, hogy milyen világban éltek, milyen orvosotok van, de várjál, tudok neked szentált vizet adni. Rosszabb esetben tudok kerozint és öngyújtót, de nem hiszem, hogy arra van szükségén. Jössz szentelt vizet? Azt mondja, szóval úgy beszívta az... Nitro szerint, hát szóval úgy beszívta az EDT-t, mintha aszmaspray lenne, hát egyébként esküszöm. Folytatjuk, mindjárt csak iszok egyet. Factory addict just dumped the crystals. As a hydrate, they were useless. But it didn't end there. After that day, the same thing started happening in EDT factories everywhere, even ones nowhere near that first American factory. Azt mondja, Nitro, Seven az úgy, ó, veszélyes anyag. Így van. They've been making crystals the same way, with the same materials and the same equipment and environment.
all of a sudden, every single crystal they formed turned into a hydrate. In fact, ever since that day, no factory anywhere has been able to make a pure EDT crystal. Even in EDT research done years before, they'd never gotten a hydrate. After it happened at the first factory, it just spread. It was like, how do you say it? Like the molecules were communicating with one another, transmitting information in a way humans couldn't perceive. This phenomena spread throughout the world. Right. Yeah, that's it exactly. But how did you know? I heard another story, kind of like that one. When? In the freezer. What? The freezer? Yeah, June told me. Ice that doesn't melt at room temperature, huh? Kezdek itt összerakni egy mintát. Mindjárt összefoglalom, hogyha túl vagyunk ezen a szegmensen. That sounds familiar? Yeah, hold up. I feel like I can remember something. It's... Do you? Ó, ez eddig nem vetült fel. Do you know... Mert ez egy új döntés, hogyha már válaszoltunk volna rá, akkor a játékos egy sötét szürkével kiszürkíti nekem a szöveget. Ez egy új lehetőség a játékban. Hoppá, hoppá, hoppá. Do you know about Ice 9? Do you know about Ice 9? Ice 9? Ice 9. Ice... That's it. I remember now. That woman, she's on this boat. Hoppá, visszahoztuk szemen egyik emlékét. Ice 9. Ez egy érdekes pattern. That woman? Alice! Alice? Who's Alice? Come on, the woman who won't melt at room temperature. The woman who won't melt. Huh? You know how the Titanic sank on April 15th, 1912, right? Azt mondja, Alice. Hirtelen miért kerül elő Alice a dobozból? Ez az első olyan alkalom, hogy a játék említi ezt a nevet. Yeah, more than 1,500 people died. Worst maritime accident in history. What about it? Did you hear about the boat that was sent to collect the dead bodies? I think that was the RMS Carpathia, right? It was a cruise liner, just like the Titanic. No, that was the ship that picked up the survivors. The ship that collected the dead bodies was the CS McKay Bennett. CS McKay Bennett? Mm-hmm. The McKay Bennett showed up on April 17th, 2 days after the accident. It set out from Halifax, a port in Canada, and recovered 306 bodies. The Atlantic that far north was really cold. It would have to be for there to be icebergs and stuff. Anyway, the bodies they pulled out of the water were frozen solid. This isn't a very nice story. So, what happened next? Well, they say the McKay Bennett recovered something more than just dead bodies. There were various bits of stuff floating around in the water. Things the drowned had carried with them, or stuff that dislodged as the ship sank. One of the things they found was a coffin. A coffin? Yeah, a wooden one. Aha. Fakaporsó, lol. The craftsman who made it must have been pretty skilled. It wasn't just a wooden coffin. Érdekes. It was all wood, no nails, no reinforcements, no gaps in the wood anywhere.
The thing was airtight. Ez egy érdekesség, hogy vannak olyan fa koporsók, mondjuk nem koporsó feltétlen, de fa bútorok, meg házak így építve, amiket a japán úgy csinál, hogy nagyon precízen különböző alakzatokat vág a fába, és ezt használja a fa illesztéseként. És emiatt, hogyha precízen van kivágva két fa, hát nem is tudom, hogy hívjam, foglalata, vagy vége ilyen nagyon szimmetrikus, egymást lefedő formákra, és így összeillesztesz két fa darabot, akkor azokat tudod így airtight-ként összerakni szög nélkül. És ezt Japánban például a házakhoz használják. Így amikor több év telik el, akkor mondjuk az idő elteltével, ahogy a fa ugye veszít picit hát nem is tudom, hogy fogalmazzam meg az erejéből, talán valahogy mégis egyre inkább összecsúsznak a fák a sarkoknál, és egy nagyobb, biztosabb tartást biztosítanak a házaknak. Ezt így nagyjából egy videó alapján rakom ezt a fejből, amit egyszer erről láttam. Érdekes a japán építészet, azt kell, hogy mondjam, és ez csak egy kitérő volt, mert ez így eszembe jutott. The crew got pretty curious about what might be inside it and opened it up. They had to get a wedge and hammer it open. It was so well made. Azért kemény, amikor konkrétan kalapálni kell, hogy szétjöjjön. Mondjuk a wedge, az más is. Inside, they found a woman. Or, I guess you should say, they found the dead body of a woman. Oh. Her hair was thick and black, and her skin rich brown with no blemishes or signs of decomposition. They say that she looked gorgeous, like a goddess. She was obviously dead, but everyone who looked at her said she just looked like she was sleeping. Her skin was so lifelike, she looked like she might wake up any minute. And she didn't. Like the rest of the bodies they found, she was frozen solid. Eventually, the McKay Bennett finished searching and returned to Halifax. Felrajzom ezt is. McKay Bennett. The 306 bodies were unloaded and taken ashore. Kleopátra? Valami olyasmi lehet, azt mondom, Nitro. However, it was warm enough that they began to thaw. They say that the stink was horrible, but there was one body that didn't thaw. And that was... The girl in the coffin! That's right. Everybody thought for sure that she'd melt and start to rot like the rest of them eventually. But weeks passed and nothing happened. And a month passed, and another. It was summer, and she was still frozen solid. After a while, people started to say she was some sort of miracle. Rumors about her started to spread. People came to visit Halifax from all over. After a while, people started to call her All Ice. All Ice. Aj, röviden Alice. Alice. Of course, those rumors didn't last long. Szerintem csak azért hozták fel az Alice nevet, hogy az All Ice-t el tudják tolni, mint pán. Why? Well, she up and disappeared. One day Alice was there, the next day she wasn't. They say someone snuck into where they were keeping her and stole the body. With the body gone, the rumors followed pretty quickly. After a while, no one remembered her. You might be able to find something about her if you could find a newspaper from back then, but that's about it. Wait, you just said that she was on this boat. Yeah, I did. Alice has got to be somewhere on this ship. Na, az Alice. Now why the hell would you say something like that? Because I know.
And just what is it you know? What happened to Alice after she was stolen? Alright, tell me. What happened to Alice? Well, around that time, the word was that there was a special black market in New York. All millionaires from all over the world. Na, mindjárt folytatjuk itt a sztorit, csak ezt gyorsban elmentem. Azt mondja Nitro. Nem az egyik babának az a neve, hogy Alice? Nem. Csak 2 babánk van ebben a puzzle-ben. A pasi az John, a lány Lucy. Csak simán Lucy. Nem Alice. De nem rossz gondolat. I've heard that Alice went up for auction there. Hát, hogy valamelyik babá, az valójában Alice. Kiderül majd. The person who won the auction was Lord Dashiell Gordain. Felvetült a neve ennek a csávónak. Elég hosszú neve van. You've heard that name before, right? Japp, a hajó kapcsán. Mert hogy elvileg ő vette ezt a hajót is, amin vagyunk, legalábbis egy teória szerint gyakorlatilag. Nem biztos, hogy ezt a hajót, de... Lord Gordain. Oh, isn't he the guy who bought the Gigantic? The Titanic sister ship? Pontosan erre akartam kiukadni. Lucy? Lucio! Írjon a tancsona. Szóval, összefoglalom akkor most, hogy eddig mi történt. Egy előző rúton hallottunk erről a kristályról, amiről szó van. Sokat nem mondanék, hát ha esetleg spoiler. De említette ugye itt a játék, hogy ez egy olyan kristály, amit LDT-nek hívnak. Ez alapvetően egy olyan kristály volt, amit tisztítóvegyszernek árusítottak és gyártottak ipari felhasználásra. És egy évvel után, hogy ezek a gyárak létrejöttek és ezekből az LDT kristályokból tisztítószert készítettek. A kristály, amit így csináltak, elkezdte a vízmolekulákat bevonzani, és így születtek meg ezek az úgynevezett hidrátok, amiket nem lehet sajnos tisztítószerként használni, és a gyárak megszabadultak tőle. De azért mondom többes számba, mert ez aztán nem csak azt az egy gyárat érintette, ahol ez elindult, hanem az összes többit is. És ez elvileg egységes volt az összes gyárba, ahol egyébként ugyanazzal az eszköz készlettel dolgoztak, meggyártották a kristályt, mint addig, bármikor. Ezek a kristályok gyakorlatilag olyan, minthogyha egymással rezonálnának és kommunikálnának, és olyan információt közvetítenének valahogy telepatikusan egymás közt, mint amit az ember így nem tud feldolgozni. Én gyanítom, hogy ezt a LDT-t vagy hidrátot hívják egyébként Ice 9-nak, nekem ez a teóriám. És van egy olyan teóriám, hogy ez az Ice 9 fedi be Alice-t is, tehát a lányt, aki most itt van. És aki elvileg a Titanic elsüllyedésekor elvileg egy holttest, szóval, hogy elvileg hullán találják egy gyönyörű szép fakaporsóba, aztán azt várnák, hogy elrothad, nem rothad el, pedig már több mint egy éve halott. Aztán egyik nap eltűnik, most meg elvileg egy aukcióról van szó. Ahol megvette egy Lord Dashiell Gordain nevű csávó ezt a hullát. Előtte meg megvette a hajót. Ez a Lord Gordain, ami a Titanicnak a testvérhajója, és megvette a hullát. Szóval ez ilyen... Mivel gondolom a hydrate...
Helylétet befogyasztva lesz az Ice 9. Úgy, most fényderül mindenre is. Hát szerintem részben igen. Érdekes egyébként, tényleg ez a út. Yeah, that's him. Although I guess he hadn't done that yet. What do you mean? Gourdain bought Alice in 1912. 4 years later, in 1916, he bought the Gigantic. Szóval először megvette Alice-t, és 4 évvel később vette meg a Titanic testvérhajóját, a Gigantic-et. And he hid Alice somewhere on the Gigantic. Aztán elrejtette Alice-t a Gigantic-ben. But nobody knows where. He died in 1931. Ó, hogy meghalt a csávó elvileg? And apparently he died without ever telling anyone where Alice was hidden. However... Well, he did have one close friend who asked him, "Where is Alice?" And he said, "Alice sleeps in a small chamber past the Forest of Knowledge beneath the navel of the Gigantic." What the hell is that? Is it some kind of riddle? Your guess is as good as mine. So that's it. Whatever you think, I believe it. Azt mondja Bunyip. A mókus pörkölt, a ramlatkefűr és a tengeri zselfok rejtelmeire is. De jó összeáll a kép. Elég érdekes sztoria van szerintem. Még akkor is, hogyha picit beszívott. She's hidden somewhere on the Gigantic. In other words, she's hidden somewhere on this ship. Az előző endingben, tehát pont ami ebben a streamben van, csak kicsivel korábban, ebben egyébként ott van az, hogy hogy mondjam nektek, hogy ott látunk valahol egy koporsót, és kopogtak benne, szóval elég érdekes, hogy most rá tudok kérdezni erre az Ice 9-ra, és ez elindít egy egész kombót, és kijutunk egy kristálytól egy babáig, vagy egy hulláig, hogy mindig babának hívom, úgyhogy ez elég érdekes. Hey! What are you two doing over there? Épp flörtelünk. Stop wasting time and get over here! Neked a flört az időveszteség? Okay, we're coming. Jeez! Yeah, so anyway, that's the story. It might be useful someday. Don't forget it. Igyekszem nem elfelejteni a sztorit. Hogyha ezt megcsináljuk, akkor ki fogunk jutni innen, és rákanyarodunk erre a szára. Alice. That mummy wasn't just a normal mummy. Azt mondja Bunyip, megnézed majd a dialógot, hogy mit mondott pontosan, hol alszik? Persze. Alice sleeps in a small chamber past the forest of knowledge, beneath the navel of the Gigantic. Hagyok időt is, hogy feldolgozd. Alice egy kis helyen alszik. A tudás erdején túl, a Gigantic belsejében. Ott van Alice. Ami szerintem nagyon szép. Ennél többet nem ír arra, hogy hol alszik az Alice. They say that she was frozen. The story says that from the time of its discovery all the way through to when it got put on the Titanic. Even though it was carried through the desert, her body never melted. Bunyip most elküldte azt, ami volt
Alice-nél. Alice lives in a small chamber past the forest of knowledge beneath the navel of the gigantic. Then was that Egyptian priestess Alice? Na, és akkor itt jön a képben Nitro kérdésére a válasz, hogy hívják a babákat. Várjál, vissza is görgetek. Hogy... Bizuka van. Szóval elvileg ő egy Egyptian goddess. Pontosabban priestess, bocsánat, nem összekeverendő. Priestess az a papnő, tehát elvileg ő egy egyiptomi papnő volt. A kérdés alapján legalábbis. Did the water in her body become Ice Nine? No, that's nuts. There's no way somebody like that could exist. Na hát ez egy érdekes szitu volt. Bocsi, rossz helyre jöttem vissza, ha már rájöttem. Értek, pakoljuk a lötiket a zébe. The blue light turned on, and I heard a noise. It sounded like something unlocking. Itt egy láb. Oké, most a piros, és most öntjük össze őket. Kinyitottuk a két szekrény, nagyon jó. Most egy picit csúnyán átskippeltem, hogy tudjunk még haladni. Megvan a másik lám. Megvan a gyomor. De gyertek, legózzuk össze a babákat. Szóval azt mondta, hogy John csak ott fekszik. Itt van Lucy. Azt mondja Nitro. Teória. Mivel az EDT magához vonzza a vízmolekulákat, és az lefagyasztva lesz az Ice Nine, az maga az Ice Nine, vagy egy idő után magától megfagy. Seven említett, nem Seven. Valamikor egy másik végigjátszásban, ebben a játékban említette nekünk June, hogy létezik olyan jég, ami nem olvad el szobahőmérsékleten sem. Szóval nekem az a sanda gyanúm, hogy ez amúgy az Ice Nine, ami valamikor megfagy, és nem olvad ki még szobahőmérsékleten sem. És ehhez kapcsolódóan mondott egyébként valamit a Santa is, és ez volt még egy másik ilyen nagyon intelligens megmozdulása, de az a gond, hogy nem tudom, hogy mit mondott. Az a végigjátszás vagy szegmense a játéknak már túl régen volt, és azt sem tudom pontosan melyik rút volt az. De mondjuk azt, hogy szerintem minden össze fog állni, és ez egyébként egy nagyon érdekes teória, amit felhoztál Nitro, meg az is, amit a bunyik ugye kiírt a Alice-es részből. Szépen visszaír neki a testrészeit. Nem igazán történik semmi, nem tudunk még jutni. 51 kilós.
Oké, ezzel nem tudok semmit csinálni. Próbálok oda menni Zéhez, Lucyhez. Ha panelre kattintok, akkor nem csinál semmit. Picit átpörgetem még. Azt mondja Nitro. Ez szerintem magát a halált jelenti. Na már egybeolvasom. Alice sleeps in a small chamber. A small chamber lehet maga a koporsó. Past the forest of knowledge. Ez szerintem maga a halált jelenti. Beneath the navel of the gigantic. Lehet a gigantic az ott van, ahol a Titanic süllyedt el. És ő visszadobta a tengerbe. Talán, vagy lehet megint túl gondolom ezt a játékot, ami kijött ilyen 20 éve. Nem hiszem, hogy túl gondolod. Szerintem, hogy felhozza, az kurva jó. Nem tudom, te miért nem úgy látod. Nem túl gondolod, szerintem egy ilyen játéknál ilyen teóriát felhozni. Egyébként mondasz valamit. Én ezt nem így fogtam fel marhára, de most, hogy mondod, egyébként még logikus is. Nem tudom egyébként a Gigantic hol van, ugye a játék teóriája szerint mi elvileg a Gigantiken utazunk, ami át lett alakítva ilyen kórházi hajóvá a világháború kialakulása miatt. És hát itt eléggé jellemzők a kórházi ágyok, most vagyunk műtő részlegén konkrétan a hajónak, jelen pillanatban is, szóval egyébként tök érdekes és tök jó. Menjünk vissza Johnhoz, itt van valami? Kaptunk kulcsot, jéj, kijutottunk, alien! Na hát ekkor húzás van innen. Már itt sem vagyok, ups, másik irány. Már itt sem vagyok, szevasztok parasztok. Hey, hold on! Azt mondja Nitro, a Past the Forest of Knowledge-et úgy tudnám meg magyarázni, hogy a halálzít túl van az emberi tudáson. Egyébként igen. Ugye erre szoktuk azt mondani, hogy az igazság oda át van, meg igazából, hogyha megkérdezed nagyon creepy az emberektől, hogy hey, egyébként mit gondolsz így a halálról, meg hogy mi lehet a túlvilágon, akkor ugye azt mondják, hogy nem tudják, és miért vagy ilyen creepy, hogy ilyeneket kérdezel. Úgyhogy abszolút jó a meglátásod, én szerintem. Oh, what's up? Where's Clover? Na, a Clover megint eltűnt. Huh? Oh, god damn it. Where the hell did she go? Muszáj megint eltűnni ennek az idiótának. Okay, just hold on a minute. I'll go. Sure thing. Hey, Clover, what's wrong? Come on, let's get out of here. What are you doing? Did you want to come back here and say goodbye to John? Hey, Clover, can you hear me? My brother might be dead. Jó, igen, ezen a végigjátszáson nem tudja még a Clover, hogy ő halott. Huh? That's why we couldn't find him. If he's dead, I'm going to be next. What are you talking about? What's wrong with you? What do you want to do? Választhatok, hogy mit szeretnék neki adni. Pillanat, és meghozom a döntést, csak előtte nózit fújok, meg olvaslak titeket, jó?
Na itt is vagyok. Azt írja Tancsona. I think we are part of a small experiment that wants to prove how easy it is to smuggle crazy people and atomic nuclei around the world on the Titanic. Egyébként simán lehet. Szerintem egy pszichológiai tesznek vagyunk ténylegesen a tagjai, de ez inkább tényleg arra megy rá, hogy miként lehet az emberi agyat, elmét manipulálni, és összezárni tök random idegeneket, hogy dolgozzanak össze. Mivel Zero arra megy rá, hogy minket ilyen kifejezetten veszélyes, halálos helyzetekbe hozzon, vagy csak az őrületbe kergessen. Azt mondja Bunyip, a Forest of Knowledge az egyértelműen egy könyvtár. Miből van a könyv? Fából. A névből jelentések, köldök vagy középpont. Tehát akkor a koporsó az a Gigantic közepén van. Esetleg arra akarsz utalni, vagy egy olyan szimbólumra, amire nem jöttem rá feltétlenül. Ez a könyv, meg a tudás, meg az, hogy a könyv fában van, az egyébként érdekes. Na, közben én azt mondanám, hogy ha már feldobta a játék a választást, elvileg kaptunk egy 4 levelű lóherét, én ezt odaadom Clovernek. Give her the 4-leaf clover. Oh yeah, it's in my pocket somewhere. Here it is. A 4-leaf clover. Hey, did you know? Each leaf means something. Hope, faith, love, and luck. That's what a 4-leaf clover stands for. Take it. Use it as a good luck charm. Listen to me, Clover. No matter what happens, you can never lose hope. You have to remember what's most important, and that's to have faith and to have love. If you can remember all of those, that'll bring you good luck. Snake, I mean, your brother, he's not dead. He's alive, somewhere. I'm sure of it. You've just gotta believe in that. Thank you. Thank you. Ezt mindenképp elmentjük, mert ez egy drasztikus előrehaladás ugyanazon a rúton. Now come on. Seven's waiting for us at the exit. Wait, before we go, there's one thing I want to ask you. What's that? What do you think when you hear the word experiment? What? Oh, I guess it was just a coincidence then. I mean, that you knew about the 4-leaf clover. Look, I'm sorry. I don't want to be a jerk, but you are making less than no sense right now. Azért ez egy érdekes kérdés volt Clover-től. What do you think when you hear the word experiment? És előtte az, hogy ennyire kiemelni a szavakat. Most visszakeresek egy kicsit, jó? Four-leaf clover symbolism. Faith, love, good luck. Hope, faith, love and luck. Szóval az ő szerinte tudtunk a four-leaf cloverről. Megkérdezte a véleményünket arról, hogy az experiment az mit jelent számunkra, és szerintem csak egy véletlen, hogy tudunk erről. Tehát Clover most már biztos, hogy tud valamit, amit mi nem. Az anya nitro virágot a virágnak, csak itt lóherét a lónak. Vár, ez így nem jó. Clover for Clover. Ez így van. Clover for Clover. Oh, no. It's nothing. Just forget about it. Remélem, hogy azért, amiért neked adtam a 4 levelű lóherét, nem akarsz engem felnyersolni. Ha megint felnyersolsz, akkor én vágom le a te kezed. Oh, don't give me that. You really think I could just drop this? What is this experiment you were talking about? You promise you won't tell anyone?
nem fogom. Cross my heart. Really? Really? I can trust you, right? Attól félek, hogy nem. De persze mondjad. Of course you can. Okay then, I'll tell you. I'll tell you what happened on this ship 9 years ago. Ó, te tudod, mi történt a hajón 9 évvel ezelőtt? Wait. On this ship? Yeah, this ship. It was an experiment to test some sort of psychic thing. Communicating through these fields that you can't see. Fields that you can't see? Like, think about this. This is John, right? But is he really John? Huh? Isn't this like Locke's socks? Locke's socks? Or the ship of Theseus? Ship of Theseus. Ó, Theseus hajója. Erről meséltem a szeg. Egyszer, ez egy olyan hajó, ami egy elég érdekes koncepciót vett fel. Elvileg van egy hajód. Tök mindegy milyen hajó. Akár egy tölgyfa hajó is lehet. Tegyük fel, hogy a tölgyfa hajódat telebontod. A koncepciója, a terve, stb. Ugyanaz marad. Vagy bunyipnak. Tegyük fel, hogy ez egy kargősip. Ezt a kargősipet te tölgyfából készíted. És a tölgyfasipet, ami egy kargősip, ugyanúgy egy kargősip formájára tervezed, de többféle fából építed meg, és csak kulcskérdés egy nagyon absztrakt filozófiai kérdés, hogyha a hajót, aminek az eredeti terve szerint egy kargő, tehát egy szállító hajónak kell lennie tölgyfából, teljesen többféle fából átépítem, akkor ugyanaz a hajó marad-e? És ugyanezt a párhuzamot veti fel Clover Johnnal. Theseus egyébként egy istenség, mindenképpen görög istenség, mindjárt mondom neked, hogy milyen istenség, jó? Egy percet adj. Experiment, nagyhatalmú emberek kihasználják a kisebbeket a saját céljukra, ez így van. Én egyébként a kezdetektől fogva úgy érzem, hogy csak kísérleti patkányok vagyunk itt. Úgyhogy ez így elég szomorúan hangzik, de tényleg így van. Na. Pillanat, és mondom nektek. Theseus az ókori görögök egyik legnagyobb hőse, Atén királya. Attila fia, apja félig Poseidon és félig Aigeus. A sztoriát, ha nem olvasnám fel, nekem egy picit bonyolult meg, nem annyira néztem én utána Theseusnak, meg a görög mitológiának, shame on me. De igen, ő egy görög isten. És Atén királya. Maga a név az alapítót jelent. Számos legenda hőseként törték számon. Elég érdekes egyébként.
Már nem maga Thézeus, hanem ez a filozófiai koncepció, amit itt kibontottam nektek félig, meddig úgy összefoglalva. De lehet ezt mindjárt Clover is kifejti. Nézzük meg! You don't know? You haven't heard of those paradoxes? No? Really? Okay, well pay attention then. This is how Locke's socks works. Erről a Locke's Socksról életemben most hallok először. Let's say I've got a pair of socks. They're my favorite socks. One of them gets a hole in it. What would you do if that was your sock, Junpei? Én megvannám. Well, I guess I'd patch it up, get some cloth, and close up the hole. But what if another hole opens? I'd add another patch, I suppose. What if another hole opened after that? Another patch, I guess? Well, let's say you just keep adding new patches until eventually the original cloth of the sock is totally gone. Igen, ez az, amit mondjuk már nem ragadott meg a pici elmém. Ez, amit az oknival szemléltett Clover, a Thézeus hajója is, ami igazából egy ilyen paradoxon, hogy van egy hajód, ami tölgyfából készült, és egy szállítóhajó, mondjuk most a példa kedvéért, és kiukad, és ezért befoltozod egy másik színű deszkával, és hát addig csinálod, amíg az eredeti anyaga a hajónak teljesen odavészett, többé már nem tölgyfából van, hanem ott van, lecseréled mondjuk a teljesen így keverve bükkre, lecseréled nyírre, lecseréled nyárfára, mogyoróra, istenizére, bármire. Once you get to that point, can you really say they're the same socks you started with? Ugyanez van a Thézeus hajójával is, hogyha lecseréled az eredeti hajónak az anyagát teljesen, el tudod mondani arról a hajóról, hogy ugyanaz a hajó. És ezt mondja a Bunyip, hogy kezdem érteni, összefügg a jég, a telepatikus kísérlet, meg amit Santa mondott. Összefüggés, itt is van egy összefüggés valószínűleg, amit Clover mond. Well, that's... Amivel szerintem a telepátiára akar utalni. So, that's the Locke's Socks thing? Yeah, the ship of Theseus is a lot like it. The ship of Theseus. If you keep fixing the damaged parts of a ship, eventually it ends up with none of the parts it started with. Ez a Thézeus hajója nagyon röviden. Ez itt. The ship of Theseus, if you keep mixing the damaged parts of a ship, eventually it ends up with none of the parts it started with. Can you really say that ship is the same one you started with? And what if you took all the old parts from the first ship and built another one somewhere else? Then which ship is the real ship of Theseus? The one you repaired, or the one you built with all the original parts? Hey, do you think it's the same? What's the same? These guys. Is this John, or is it Lucy now? John's head and heart are both his, but apart from those and a single arm, the rest of his body was once Lucy's. We're just like these mannequins. Think about it. The cells in our body change every day. Old ones die and new ones are born. Maybe part of my arm is made of stuff from a fish I ate once. Arra nem emlékszem már, hogy mit mondott Santa, és nem a fekete és fehér télapóra gondolok. Ő valamit a jégről mondott, Csunt erősítette meg azzal a jéggel kapcsolatban, ami szobahőmérsékleten nem olvad el. Annak a jégnek, hogy megolvadjon, emlékeim szerint 86 Celsius fok kell. Annyit mondott Santa, ami így rémlik, de nem vagyok benne biztos, mert hogy nekem az túlságosan régen volt. De hogy ennyi megvan.
Azt mondja Nitro, de Theseus paradox címer ismerős. Így van. Or maybe part of your right side is made from a cow you ate. If you take it a little further, those cows and fishes are made from something else too. That's how we're all connected. Through fields that can't be seen with the naked eye. Szóval ő egy ilyen cellural szinten gondolkodik. Sejt szinten. Illetve azon is túl. Hey, what the hell is taking you two so long? Most meg mi ketten flörtölünk, problémád van? How long are you gonna make me wait? Előtte te sztoriztál, most mi sztorizunk, hagyjál már minket. We don't have time to screw around. Fuck you. Oh? What were you two doing? Was this some sort of secret meeting? No, it wasn't. We were just Just... playing with the mannequins. Huh? Let's go, Junpei. Playing with mannequins, huh? Didn't know you were into that kind of thing, Junpei. Jó. Higgyél, amit akarsz. You're a dick. You're a dick. Én is azt mondom. Azt mondja Bunyip, we are all made of stardust. Ez így van, így van. Alright, I'm gonna open it now. You don't need to keep asking, just do it, alright? Na jó, menjünk innen. Alright, let's get going. Hey man, what's up with you? You're so serious, you know? Can't you sound more happy, you know, get a little excited? Yeah, persze, éppen most mondtátok ketten el különböző nézőpontból, hogy egy elég elbaszott experimentnek vagyunk a tagjai. Igen, egy elbaszott experimentnek vagyunk a tagjai, mind meg fogunk halni, yeah! Elég excited vagyok? Szerintem nem. Not really. Lol. My brother might be dead. I'm going to be next. Like hell I can. Not after hearing something like that. There too, huh? Every door in this place is locked up tight. How about that one? May as well give it a try. Jumpy! Huh? June? And Santa? And Lotus too? Whoa! What the hell is this? What are you doing here? What? But we didn't... Hey guys! Could you come take a look at this? Look on the wall here. A map of the ship's interior? Van egy térképünk. It says C deck. So it's the map for this floor then? Door 7. Door 8. Yep, they both eventually end up at this hallway. Aha, ez a 7-es ajtó, ez pedig a 8-as, ugyanoda lyukadtunk ki, Alien. Yeah, isn't that what I said? We aren't going to be split up permanently till we find door 9. We might get separated for a little while, but we'll see each other again. Otherwise, we won't be able to open door 9. That's how the nonary game works. I see. Wait a sec. Hey, could this lead to... Oh! Erre gondolok. You've got to be kidding me. We may as well go. Yeah. Oh, almost forgot. We should keep this. Ready? I'm gonna open it. I knew it. We're back. Yay! In the hospital room. Alien! I see. I believe I understand what you're saying. The 6 of you split into 2 teams and went through doors 7 and 8. Hát nézem, hogy most hol tartunk. Oké, nagyon jó. Akkor most visszatértünk. Visszatértünk erre az ágazatra. Gyorsan mentek egyet, jó? Ezt még visszük, egy nagyon-nagyon picit csak, nem sokat. Azt akarom megnézni, hogy mi ennek az ágnak a neve, 6. ajtó.
kösz. You solved the puzzles in the operating room and the laboratory. Táncson azt mondja, no please no. Jumpy, no please. You know the lambs are silent. A bárányok hallgatnak, így van. Milyen igazad van, Táncson? And then met one another in the hallway after opening your respective locked doors. At any rate, I feel a bit silly for my little show of altruism. I know I said I was sure you'd come back for me. I didn't think it would happen so soon, though. Well, we saw each other again and we ain't dead, so I say that's good enough. Anyway, I say we get out of this creepy old place. We found the key we need. The key? Ain't that what I just said? I'm talking about the Jupiter key. We found it in the operating room. Right, Junpei? Yeah. Oh, the solar system. Actually, we found one in the laboratory too. Here, the Earth key. Nagyon jó. I might lose it. It's probably better if you hold on to it. That way it won't be my fault if it gets lost. Lol, de kedves vagy, kösz. Yeah. Now we have 3 keys that we haven't used yet. Yeah. The Jupiter key that we found in the operating room. Ezt nemrég találtuk meg ebben a végigjátszásban. The Saturn key card we found in the kitchen. Azt egy... Hát igen, azt egy előző rúton találtuk meg, de nem ebben a végigjátszásban. And the Earth key Lotus just gave me. És ezt adta nekünk Lotus. The Jupiter key is supposed to be for the door at the end of that long, straight hallway, right? Yeah. If the map's right, then it connects to the central staircase. Then, next to the stairs... Wait! What about door 3? Tényleg igen, választanom kell. Nem mondhatnám azt, hogy nem megyünk át rajta. Várjál. Look, you saw the map, right? Flo, azt mondja, Clover, az a 3-assal akar majd menni. Választanom kell az endingek közt. Ugye mehetünk a 3-as ajtóhoz is. De mondhatjuk majd azt is, hogy van itt egy mellékbranch. Viszont az ugyanarra az endingre visz. Ezt akarom hagyni legutoljára. Én nagyon erre voltam kíváncsi. De mi lenne, ha megnéznénk a másik endinget? Vagy bízunk a véletlenre, amire víz, de akkor inkább errefele incline-olnék. It's the same as 7 and 8. Just lead us back to the big hospital room. There's no point to seeing what's on the other side of that door. There is a point. At least there is for me. Csóróim. Yeah, you're right, I'm sorry. Snake might be on the other side of door 3. Very well. I'll be coming with you then. I've had a nice long rest. I think it's time I was up and about again. So 7, you'll help me, won't you? Huh? Damn. So I'm going with you, huh? Yes, you are. All right, let's get moving. Okay, we're heading out. Vagy de? Be careful. Van választásom? Whoa. Didn't think I'd be hearing that from you, Lotus. Oké, akkor ezek szerint Ace, Clover és 7 mennek a 3-as ajtóra. Don't let it go to your head. The rest of us can't open the 9 door. Ah, the truth comes. Hát akkor ők fixen elmentek oda. Okay, we're off. Vagy én is velük mentem? Nem. All right, we should get moving too. Huh? Get moving. Where are we going? Well, it would be a waste of time to just sit around. Let me explain. Oh, I get it. We're gonna see if we can get anywhere interesting with the Jupiter key. Yes. If we're lucky, we might find Snake.
And here's the Jupiter symbol on the... All right, Junpei, open it if you... Yeah, on it. Great, back to the beginning. You sure this is a good idea? What do you mean? Well, we already searched every inch of this room, didn't we? I'm asking you if there's any reason we came back here. Gondolom. Of course there's... Man, sometimes I can't tell if you're smart or just lucky. Huh? This. The Saturn and the Earth key? I'm lost. Don't you remember, Santa? On C deck, where we are now, there was a big elevator behind the stairs, remember? Nitro azt mondja, lehet, ha itt nem adtad volna oda neki a lóherét, akkor Larry Clover nem lenne ennyire magabiztos, hogy él a tesója. Igen, viszont ez a legelső opció, hogy felvetült. Odaadtam neki, hezitálva, mert tudtam, hogy false hope-ot adok neki, hamis reményt. És kíváncsi vagyok, hogy ezután a Clover mennyire fog minket utálni. Kinyír-e minket valamilyen szinten, mert eddig, baszki, legtöbbször Clover nyírt ki minket. Egyetlen egyszer volt az, hogy valami tök random valaki leszurkált minket. Aztán meg a vízbe lökött a submarine endingnél. Azt mondja Tancsona, June only looks like me. For 7, not only their hair is the same color, but also their eyes. Azt mondja, for 7, not only their hair is the same color, but also their... Ja, hát igen. Elég érdekes, hogy ugyanaz a szín. And next to the elevator, there was a card reader with the Saturn symbol on it. Túl meg úgy néz ki, mint te. Szóval... Te is így színes ruhákat szoktál felvenni, Tancsona, és így Jumpy-nak hívod az embereket? Jumpy! And on A deck, on the door to the left, there was a keyhole with the Earth symbol on it, I think. Azt mondja, Nitro, minden pillanatban June mondja, hogy Jumpy egy hajszálon beőszül, ugye? Értem én, hogy angol szinkron, meg de egy Junpei-kun, vagy June, vagy bármi nem lett volna logikusabb, mint a Jumpy. Valaki kérdezte tőlem, mi bajom azzal, hogy Jumpy-nak hív a Akane, mert June-nak a valódi neve az, hogy Akane. És az a bajom, hogy amikor Akane az azt mondja rám, hogy Jumpy, akkor nekem nem az az érzés jut eszembe, amit közvetíteni akar a játék, ez a gyerekkori barátságból eredő nosztalgia és naivitás és ártatlanság, hanem a pure cringe power. Szóval, hogy ezt nem tudom göntörfalazni. Undorító. So, the two keys that Jumpy has? Should let us use the elevator and the door on A deck. Huh. Yes! Alright, I got it. Let's get started then. What do you say we split into two teams? Lotus and I will search the Earth one, so you two can search Saturn, alright? Sounds good. Then you guys should take this key. We have no idea what's on the other side of these, so don't go too far. Just search for 10 minutes and come back. There's a card reader next to the left elevator. Jaj, ez a liftes jelenet. Jaj. Bocs, gyorsan csekkolom a szálat. Oké, még döntés előtt vagyunk. Then let's try out the Saturn key. Great! It looks like it's working now. All right. Now, how do I call the elevator? Oh, it only has the upside down triangle on it. I guess there's no up button. Well, we may as well try pushing this one. Ja, meglepő, feljön a lift. It opened! Look, Jumpy!
Ha nem baj, ezt egy picit gyorsítva nézzük meg. Sweet! It opened! Let's get going. Kinyílt a lift. Ugye Wait! June az megijed. June amiatt fél, hogy csak lefele tudunk menni, és megfulladunk egyébként. An elevator. Hey, wait a minute. This elevator came up from somewhere Ugye under jövünk us, rá, right? hogy a lift az nem vizes, szóval a hajónak van még lentebb egy része, amit még nem árasztott el a víz. Well, it didn't open. There was a motor. Yeah, Yes. So, take a look inside. Kipróbáljuk a liftet. It's not wet at all. Száraz. Well, let's Test it. Yeah, watch. Now, I'll just Leküldjük. oh, there's only two, E and C. Aha, mi vagyunk a C-decken, a C fedélzeten, és az I-decken, az E fedélzeten van az a szint, amit úgymond ezen a vonalon még nem fedeztünk fel. Alright, I'll push E. Korábban már voltunk rajta párszor, de most így különösen ebben a streamben még nem. Ha minden igaz. Leküldjük ugye a liftet, de az történik. Okay. Halljuk, hogy leérkezik, halljuk, hogy visszajön, a lift száraz. Yep, not a single drop of water to be seen. See? What does that mean? How can E deck be safe if the D deck is full of water? Ez egy kulcskérdése igazából ennek a pici szegmensnek. How can the E deck be safe if the D deck is full of water? Ugye a D fedélzetet teljesen elárasztotta a víz, ott kezdődött maga a full játék. Ott ébredtünk fel, gyűltünk össze, ment az ismerkedés, hé haverte ki vagy. És most az a kérdés, hogy az E deck, ami alattunk van, mi vagyunk most a C decken. Hogy lehet, hogy így átmegy rajta? Well, here's what I think. The elevator shaft and E-deck must be watertight and separated from wherever the ship's been punctured. Hát igen, ugye minden zsilippel irányít a Zero, így a víz folyását is. Az az E-deck, elfedélzet, alaposan körbe van véve ezekkel a zsilipekkel, ezért nincs elárasztva még vízzel, és nem fulladtunk meg, illetve ezért nem vizes a lift, ami előtt állunk. Azt mondja Tancsana, I hear Jumpy again. I hear Jumpy again. We'll print caps with such inscriptions, and anyone who plays this game and hears the word Jumpy, she needs to dance in the street with a jumpy hat. This will be my revenge. Oh, szóval saját meccsed lesz? Erre, hogyha nem baj, lehet angolul válaszolnék. Meg aztán lehet, hogy itt meg fogom majd állítani a streamet, úgyhogy ez már csak ilyen leisure lesz. When you said that Junis looks like you, I thought that you were thinking about Jumpy that much that you become Jumpy as well after some time. Or that you call everyone Jumpy now on. I really don't understand that in English dubs. Why do they leave the little tag that you put after someone's name in Japan or in Japanese? So I don't understand why Jumpy couldn't just be Junpei-kun or Junpei or Jun-kun, something a bit more logical. So that's what I was thinking about, actually. After I just heard Jumpy multiply times. You will have nightmares. Sandals so Jumpy will chase you in my night. That sounds a great dream, Tanchan. I don't know why you are like that. Here, let me show you. I see
So is that why the ship hasn't sunk? Egyébként nagyon szeretem még mindig a logikát, ahogy Csámpi rajzol, Packer így rajzolok én is. The shape. Yeah, I think that's what's going on. So I'm gonna go down and check it out. You stay here. But... Five Nights at Jumpy's, azt mondja Bunyi. Hát Come on, igen, just do Five it, Nights at alright? Jumpy's. Jézusom, ez rosszabb, mint egy ilyen rémálom. Gyerekek. Na, én azt mondanám, hogy régen nagyon megvolt ez a szokásom, hogy én cliffhangereknél mentem el a játékot, és most is szeretném, ha így lenne. Úgyhogy én most gonosz leszek. Muhaha. És azt mondom, hogy itt leállunk a streammel. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy több fronton jeleztetek nekem a chattel kapcsolatban. Én nagyon szépen köszönöm még egyszer Masszágnak és Okaminak, hogy itt rangyalkodott és segített a chatet beállítani, hogy legalább emojikat lehessen küldeni. Köszönöm, hogy itt voltatok. Nem tudnám megmondani, hogy mikor leszek legközelebb. Ebben nagyon bölcs vagyok mindig. Legyetek jó angyalok ti is, figyeljétek az ütemtervet. Jelezzetek, ha bármi gond van, illetve csak ha úgy érzitek, köszönjetek be nyugodtan Discordon is, meg fogjátok ezt találni a videó elején, leírásban. Illetve ha esetleg van teória, akkor a videó az fel fog kerülni majd YouTube-ra is, akár kommentbe is leírhatjátok, hogy mit gondoltok, mizu. Persze csak spoilermentesen. Azt mondja Nitro, köszi a streamet, köszönjük a mobilnetedet, hogy jobban bírta, mint a rendes neted. Én a szolgáltatót megverem, esküszöm, ugyanis még most is mobilnetről megy, bírta, hát nem mondanám, hogy valószínű olcsó kimenetel lesz, de hát azt már leszarom, őszintén. Ez egyébként egy nagyon jó teszt is volt. Nem mondom, hogy a legjobb minőségű 3 órás streamem lesz, de not bad. Úgyhogy, ja, egy szó mint 100, én is köszönöm, hogy itt voltatok. Szép estét. Grace voltam az Okami Show-tól. A csillagok fénye legyen veletek és kísérjen utatokon. Bye, bye!